Múlt vasárnap bejártuk ezt az utat, hogy ha nem állunk meg, akkor az körülbelül 3 óra hossza, de hát gondolom egy kicsikét megállunk. Gombára nem nagyon számíthatunk, de legalább egy kellemes beszélgetés séta azért biztos, hogy lesz. Szerintem nagyjából ennyire számíthatok. Indulhatok? Menjünk. Ki mit lát, szóljon. Vagy 6 évvel ezelőtti fotója. Most meg itt van. Aztán már megérte. Mikor esett itt az eső? 2 napra 10 mm, de az előtt nem is megy. Igen. Mondom neked, hogy... Nem ismertek korábban. Nagyon most az erdei csiperkére keres. És ez lehet? Csak az egy. Arra jöjjünk, és akkor... Hátrafele nagy. Mit láttok? Már Hát, hogy van kilátásunk. de milyen falu? Megmondod. Mi van falu? Faluháza? Évet tettem. De másnap csak. És ezt honnan szerzitek be? Sóbányai biztos. Nagyapáink sózója. Csütörtök. Nem lehet olni, Faluházat látjátok fölülről. Egy-két jellegzetes pontot esetleg elmondok. Mondjuk nem az egész falu látszik, hanem nagyjából a fele. Ott a modern katolikus templom, ami az előbb még harangozott is, jobb oldalon. Aztán velünk pontosan szembe az a nagy épület, itt az erdő alatt, az az iskola. Ott tanítottam régen. Aztán hát egészen itt bal szélen a porcelángyár. Aztán egy érdekes pontja Jeruzsálem. Azok a házak ott a porcelángyár fölött jó pár utcával, amik olyan egyformák, állítólag Jeruzsálemből merítette a tervező az ötletet, úgyhogy rajta is maradt, hogy van, aki Jeruzsálembe megy nyaralni. Vagy Bosmánban Csavasz. Igen. Aztán onnan a Jeruzsálemnek a bal szélétől indul egy völgy, az a Tegda völgy, ott is vannak lakóházak, egy-két tetőt még talán láthattok. Aztán vannak olyan épületek, amik az egykori porcelángyár dolgozóinak a lakhelyéül szolgáltak. Ott vannak azok a lakostetősök, azok is ilyen hát viszonylag olcsóbban elérhető áruházak. A lakostetősöknek a végében van egy faház, az most ilyen kulcsos házként szolgál, de régen azt hiszem, hogy fiúszálló volt, tehát ugye a gyárban dolgozó legény embereknek volt az ott a szállása. A focipályánk is nagyon jó helyen van, aki volt, hogy tavaly kirándulni.
ott benne az erdő közepében. Hát van ott ez a faépület, amire azt mondtam, hogy ilyen fiúszállós, és akkor a fölött van egy ilyen viszonylag tisztás terület, ott a focipálya. Hát nagyjából ennyi látszik. Hát egyszer kettőbe kikapálta meg a paprikáját. Felére októberben olyan köd volt, hogy az orrukig nem látszik, tehát nem lehetett lelátni a völgybe, a falura, viszont minden hangtól hallatszott. Tehát tisztán lehetett hallani, hogy a tanár nénének itt, akik nem messze. Most megyünk.